Sziasztok, én itt Attila vagyok, és új YouTube-os, úgymond játékos, azaz videós lennék, egy kezdő videós. Hogy is mondjam, esetleg bemutatkoznék, ez egy bemutató videó lenne, azért látszik ilyen fehér a képernyő, hogy értitek, jövő, azaz most kezdő videó, ezzel próbáltam most kedveskedni, hát ha bejövök ezzel, fogalmam sincs. Nos, tehát kezdeném a nevemben, a becses nevem Kovács Attila, Budapesten élek jelenleg a 13. kerületbe, oda is járok iskolában, rendőrpalota mellett. 15 éves vagyok jelenleg, illetve, hogy is mondjam, hobbim a scripterkedés, illetve mapperkodás, a különféle GTS szervereken, SAMP, RP szervereken játszok általában. Nem is tudom, hogy ismeritek-e Hungary Boy 96-ot, azaz Blade-et. Neki van egy True Life RPG szervere. Nos, azon én játszom, jelenleg törzsőrmester vagyok rajta. És ezért szeretnék majd nektek bemutatni erről pár dolgot, gameplayeket, live-okat, True Life RPG-ről ilyen live videókat, illetve skin berakás, kocsi berakás, bocsi, hogy így ízlézek benne, illetve várhatok tőlem gameplayeket, végigjátszásokat, sok minden más. Ennyit szeretnék mondani, majd pár újdonságot még majd láthattok rólam. Sziasztok, együtt szerettem volna, én itt Attila voltam.